A Siketek és Nagyothallók Országos Szövetsége az idén ünnepli fennállásának 110 éves évfordulóját. A bajai szervezet pedig a negyed évszázados működését ünnepelte a napokban. Az évforduló alkalmából a csoport tagjai, a támogatók és a város vezetői találkoztak egymással. A résztvevőket a helyi elnök köszöntötte. Turányi Zoltán elmesélte, örült, amikor megválasztották. Azóta is szívesen szervez különböző programokat, például bálokat, kirándulásokat a tagoknak. Jelenleg a Siketek és Nagyothallók Szövetségének 90 tagja van. A jubileumon ezen kívül még 30-an vannak jelen. Szeretnénk, hogy még többen csatlakozzanak hozzánk, hogy bővüljön a bajai szervezet. A helyi szervezet nem csak a korára, hanem az eredményeire is büszke lehet, mondta a város alpolgármestere. Örülünk neki, hogy Baján van egy ilyen szervezet, és annak is, hogy szervesen bekapcsolódnak a város életébe. És ezt mindenképpen köszönjük nekik. Boldog születésnapot kívánunk, és reméljük, hogy a továbbiakban is ilyen jó lesz a várossal az együttműködés. Részt vesznek a város eseményein, akár a Halfőző Fesztiválon, akár sportrendezvényeken, akár bármilyen bajai megmozduláson. Az országos szervezet 1907-ben alakult meg. Az 50-es években sorra jöttek létre a megyei szintű csoportok, a 70-es, 80-as években pedig a kisebbek. A bajaiak aktívak, szorgalmasak, lelkesek, mondta a Sinosz alelnöke. A legfontosabb célunk, hogy a Siketek és Nagyothallók érdekeit képviseljük, és az esélyegyenlőség javításáért dolgozzunk, lobbizzunk. 2009-ben megszületett a magyar jelnyelvi törvény, ebben le van írva, hogy mi mire vagyunk jogosultak. Például akadálymentesség, ami nagy szó, mert a hallásérültek nehezen férnek hozzá az információhoz. Elérték, hogy majdnem 24 órás a feliratozás néhány tévécsatornán, sorolta az eredményeket Sáfrány Margit. Probléma viszont, hogy nehezen találnak munkát, és hogy sokan még mindig nem jutnak hozzá a megfelelő hallókészülékhez. Az is gondot jelent, hogy az általános iskola után a gyerekek nem tudnak hol tovább tanulni. Baján 25 évvel ezelőtt Szűcs János és barátja gondolta úgy, hogy szükség van egy helyi csoportra. Elég nehéz volt, határozottan kellett intézkedni, nagyon kevés segítséget kaptunk. Tokodi Csaba munkatársam volt a munkahelyemen, és gondoltam, megkérem, hogy segítsen. Nagyon kedves volt. Megkérdeztem, hogy elvállalja-e a titkári feladatot, és igent mondott. Aztán közösen mentünk el Budapestre a központba. Az ünnepségen megjutalmazták azokat, akik az elmúlt évtizedekben sokat tettek a szervezetért. Említést tettek azokról is, akik a sport vagy az élet más területén sikeresen helytáltak. Az elért eredményekről pedig a kiállított oklevelek, serlegek tanúskodnak.